A szüleim ellopták az ügyfeleimet az első vállalkozásomtól, átadták őket a nővéremnek, és végignézték, ahogy mindent elveszítek. 7 évvel később a kiberbiztonsági cégem címlapokra került egy 940 millió forintos üzlettel. Aznap este anyám ezt az üzenetet küldte. Családi vacsora. Nincsenek kifogások, nincsenek gratulációk, nincsenek bocsánatkérések. Csak egy parancs. 4 nappal később beléptem abba a házba, amit addig kerültem, mióta tönkretettek. Üdvözlünk a Könnyek és Sorsok csatornán, ahol hangot adunk azoknak a történeteknek, amelyek megérdemlik, hogy meghallgassák őket. Ha te is átéltél már hasonló helyzetet a saját családodban, írd meg nekem kommentben, szívesen olvasom a történeteteket. Most pedig nézzük, mi történt Zsófiával. 7 évvel korábban Zsófia 25 éves volt, és az első kiberbiztonsági vállalkozását vezette egy szűkös debreceni irodából, egy autószerelő műhely felett. Minden reggel forró gumi, motorolaj és égett kávé illata terjengett a lépcsőházban. A mennyezeti csempéken barna foltok égtelenkedtek, amelyek esős napokon egyre nagyobbra nőttek. A szervere egy keskeny szekrényben állt a vízmelegítő mellett, egy asztali ventilátorral hűtve, mert az új gép sokkal drágább lett volna, mint egy kis légáramlás. Az íróasztala egy régi ajtó volt, 2 iratszekrényre fektetve. Csúnya volt, egyenetlen, és teljesen az övé. Egyetlen tiszta blézer tartott az ajtó mögé akasztva, az ügyféltalálkozókra. Mielőtt bárki megérkezett, megigazította a haját, letörölte a port a cipőjéről, és úgy tett, mintha a szellőzőből jövő zümmögés valami professzionális irodai zajnak hangzana. Az első igazi ügyfele egy kis könyvelőiroda volt. A nyomtató elakadt, miközben a papírjaikat készítette, ezért mindent kézzel töltött ki. A kávésbögréje halvány gyűrűt hagyott a papír hátoldalán. Emlékezett rá, ahogy azt gondolta, ez itt a bizonyíték, valami igazi elkezdődött. Fél éven belül 12 ügyfele volt, és havonta nagyjából 5 millió forint bevétele. Nem volt csillogó, de fedezte a bérleti díjat, a felszerelést, és néha egy elviteles vacsorát is, amit otthon a billentyűzete felett fogyasztott el. Az apját, Lászlót, mindez nem nyűgözte le. László a kifinomult önéletrajzokat, a drága öltönyöket és azokat az embereket tisztelte, akik tudták, hogyan kell belépni egy szobába. Zsófia húga, Réka, mindhárommal rendelkezett. Gyönyörű volt, magabiztos, üzleti diplomával a zsebében, de hónapok óta munkanélkül. Egy vasárnap édesanyjuk, Anna, sült csirkét szolgált fel, miközben László úgy magyarázta Zsófia jövőjét, mintha az már el lenne döntve. Réka tudja kezelni az ügyfeleket, mondta. Te pedig koncentrálj a technikai munkára. Anna egy plusz terítéket tett Réka mellé, mielőtt Zsófia bármit is válaszolhatott volna. Ezt már megbeszélték nélküle. Réka előrehajolt, és azzal a lágy mosollyal nézett rá, amit mindig akkor használt, ha valamit akart. Nem akarom átvenni az irányítást, mondta. Csak segíteni szeretnék, hogy fejlődj. Zsófia hinni akart neki. Sőt, azt is szerette volna, ha a szülei végre hisznek benne. Így hát a következő héten Réka besétált az irodájába, letette a táskáját az üres asztal mellé, és megkérdezte, hol találja az ügyféllistát. Zsófia azt hitte, a húgát fogadja be. Fogalma sem volt róla, hogy átadja neki a térképet mindarról, amit felépített a nevekkel, a megújítási dátumokkal, a bizalommal, amit minden egyes kínos telefonhívással kiérdemelt. Az első 2 hétben Réka pontosan olyan volt, amilyennek ígérték. Már a második csörgés előtt felvette a telefont, átszervezte a naptárat, rendbetette a számlázást, és olyan könnyed hangnemben beszélt az ügyfelekkel, amihez Zsófiának mindig 5 percre volt szüksége. Jobban aludt éjszaka. Ez lett volna az első figyelmeztető jel. Egy péntek délután, amikor visszatért egy helyszíni látogatásról, a nyomtatót még melegen találta. Egy vastag papírköteg hevert a tálcán. Minden ügyfél neve, minden szerződés, minden megújítási dátum, minden jegyzet, amit késő esti hívások után írt. Réka jeges kávéval a kezében lépett be. Mi ez?
kérdezte Zsófia. Réka a lapokra majd ránézett. Ezen a hétvégén otthonról dolgozom. Te mindent kinyomtattál. Elmosolyodott. Nyugi. Nem tudok segíteni a fejlődésedben, ha nem ismerem az üzletet. Zsófiának el kellett volna vinnie azokat a lapokat. Aznap este meg kellett volna változtatnia minden jelszót. Ehelyett bocsánatot kért, amiért gyanakvónak tűnt. 3 héttel később elutazott egy kórházi ügyfélkörrel folytatott tárgyalásra, ez volt élete legnagyobb lehetősége. Egy egész szombatot azzal töltött, hogy egy szállodai tükör előtt gyakorolta a bemutatóját. Amíg távol volt, László felhívta mind a 12 ügyfelet. Elmondta nekik, hogy a céget átszervezik, és a család úgy döntött, a számláik biztonságosabb kezekben lesznek, tapasztaltabb vezetés alatt. Anna új számlaszámokat és fizetési utasításokat küldött. Az ő neve tette hivatalossá a hazugságot. 3 ügyfelet átirányítottak egy technológiai céghez, amelybe László pénzt fektetett. A másik 9-et egy új, Réka nevére bejegyzett vállalkozáshoz csatolták. Zsófia mindebből semmit sem tudott, amikor hétfőn kinyitotta az irodáját. A szoba ugyanolyannak tűnt, a ventilátor zümmögött, a régi szellőző kattant, a kávésbögréje ott állt a billentyűzet mellett. De a telefon nem csörgött. Először a kábelt ellenőrizte, aztán a hangpostát, aztán az internetet. Semmi nem volt elromolva. Felhívta az első ügyfelét. Katalin hosszú csend után vette fel. Zsófia mondta óvatosan. Apád azt mondta, te is jóváhagytad az áthelyezést. Zsófia ujjai elzsibbadtak a telefon körül. Ő semmit sem hagyott jóvá. Csend volt a vonal másik végén. Az a fajta csend, ami azt üzeni, valaki már tudja, hogy belekeverték valami csúnya dologba. Felhívta a következő ügyfelet, aztán a következőt. Ugyanaz a történet. Délre 6 emberrel beszélt. 2-re már tudta, mind a 12 szerződés eltűnt. László azt mondta, menjen be a szüleihez. Az étkezőasztal mellett állt, amikor Zsófia megérkezett. Anna keresztbe font karral ült. Réka a tányérja mellett egy pontot bámult mereven. Ehhez nem volt jogotok, mondta Zsófia. László alig pislogott. Üzleti döntést hoztunk, mondta. Megoldottuk, mielőtt bárkinek ártott volna, tette hozzá Anna. Az ügyfeleknek stabilitásra volt szükségük. Zsófia Rékára nézett. Te tudtál erről? Réka nyelt egyet. Apa azt mondta, ez a legjobb megoldás. Ekkor vette észre az új, már felcímkézett, már használatban lévő fizetési mappát Anna táskája mellett. Ez nem egyetlen hétvége alatt történt. Vacsorák közben tervezték, miközben rá mosolyogtak, és megkérdezték, hogy megy a munka. Napnyugtára a cége papíron még létezett. Minden tekintetben, ami számított, a családja már élve eltemette. A következő 3 hónapban úgy küzdött, mintha az erőfeszítés önmagában visszafordíthatná, ami történt. Emlékezetből építette újra a hívás listáját. A laptopjával az anyósülésen hajtott ipari parkokba és a piros lámpánál gyakorolta a bemutatóit. Ingyenes biztonsági felméréseket ajánlott. Addig kereste az embereket, amíg berekedt a hangja. 2 ügyfél igent mondott. Egyikük sem jelentkezett időben. Amikor elmulasztotta a második bérleti díjat, a műhely tulajdonosa 30 napot adott neki, hogy elköltözzön. Kedves volt hozzá, ami valahogy csak még rosszabbá tette a helyzetet. Az utolsó szombaton visszaadta a bérelt eszközöket, bepakolta a laptopját, egy doboz kábelt és a tárgyalásokra tartogatott zakóját. Az iroda nagyobbnak tűnt bútorok nélkül. Az üres helyiségek mindig nagyobbnak tűnnek. Minden fiókot átkutatott az első ügyfele kézzel írt feljegyzéséért. Eltűnt. Réka elvitte a többi irattal együtt. Ott állt és hallgatta, ahogy a szerverszekrényben forog a ventilátor, pedig már nem volt mit hűtenie. Aztán bezárta az ajtót, és Szegedre költözött. Kibérelt egy egyszobás lakást, aminek egyetlen ablaka egy parkolóra nézett, és a fűtőteste 20 percenként kopogott. Éjszakai rendszerfelügyeletet vállalt, órabérben. Néhány este a mosogató fölött evett, mert a bevásárlás azt jelentette volna, hogy még egy hetet kell várnia a meghibásodott laptopja cseréjére. A családja soha nem hívta.
Nem akkor, amikor elköltözött. Nem akkor, amikor 11 hónap után leszerződött az első új ügyfelével. Nem akkor, amikor felvett egy részmunkaidős elemzőt, aki otthonról dolgozott. Az első évben 4 ügyfelet szerzett, a másodikban 9-et. A harmadikra már 6 alkalmazottja volt, és egy jelentős egészségügyi szerződése, ami mindent megváltoztatott. Tovább növekedett. Új városok, új szerződések, új emberek, akik megbíztak a munkájában, mert kiérdemelte azt a bizalmat. Aztán, az 5. évben felhívta egy Ferenc Kovács nevű férfi. Réhen egy kis technológiai cég tulajdonosa volt, és golfozott Lászlóval. A vállalkozása nemrég csődbe ment. Az édesapád körülbelül 30 millió forintot fektetett be nálam, mondta. 3 ügyfeledet küldte hozzám, hogy fedezze a veszteséget. A többit már nem bírtam kigazdálkodni, ezért Rékához fordultak. Zsófiának egy pillanatra elakadt a lélegzete. Minden beszéd arról, hogy a húga alkalmasabb, csak álca volt. Az apja nem azért tette tönkre, mert hitt Rékában. Azért tette, hogy megvédje saját befektetését. Ferenc bizonyítékokat küldött. Máté Tóth, Zsófia operatív igazgatója, segített ellenőrizni az ütemtervet, a kifizetéseket, az átutalásokat. Aztán elmondta, hogy Réka cége 1,5 éve folyamatosan hanyatlik. Megvehetnéd, mondta Máté. Zsófia ránézett. Nem kell tönkretenned. Nem kell szabotálnod. Legálisan is megveheted. Megtarthatod az alkalmazottakat. Megvédheted az ügyfeleket. Tisztességes árat fizethetsz. Zsófia elfogadta ezeket a feltételeket. 3 héttel azelőtt, hogy a saját cége címlapokra került, egy 940 millió forintos üzlettel. Réka nagyjából 600 millió forintért adta el a vállalkozását. Nem tudta, hogy a vevő a saját nővére volt. És volt még valami, amit Zsófiának vissza kellett szereznie. Egy apró, kézzel írt lap, ami azóta eltűnt, hogy a cége csendben megszűnt. 3 nappal a nagy üzlet bejelentése után Zsófia elhajtott Réka irodájához. A táblán még mindig a húga neve állt, bár a betűk már hámlottak. Bent szőnyegtisztító és állott kávé illata terjengett. Máté fogadta a kulcsokkal. Az alkalmazottak tudták, hogy a céget eladták. Azt nem tudták kinek. Zsófia egyenesen Réka régi irodájába ment. Az asztal üres volt, csak egy fehér virágváza és egy bekeretezett családi fotó állt rajta. Ő maga nem volt rajta a képen. A fal mellett egy horpadt iratszekrény állt. A harmadik fiók beragadt. Erősebben húzta. Bent egy mappa volt, ráírva. Eredeti ügyfelek. A keze remegett, mielőtt kinyitotta volna. Ott volt. Az első ügyfél listája. Minden sort a saját kézírása borított. Amikor megfordította a lapot, a kávégyűrű még mindig ott volt barnára fakulva a papíron. Egy pillanatra újra 25 évesnek érezte magát. A javítóműhely felett ült, a kék bögréjével, az elakadt nyomtató mellett. Hitt benne, hogy a kemény munka megvédheti azoktól, akiket szeret. Máté a válla fölött nézett rá. Ezt be kell kereteznünk, mondta. 4 nappal később Zsófia a szülei verandáján állt, a mappával a kezében. Családi vacsora. Nincsenek kifogások. Anna szavai visszhangoztak a fejében. Anna nyitott ajtót és megdermedt, amikor meglátta Mátét mellette. Ő kicsoda? Az üzlettársam. Ez az én családom. Ez is része az egésznek. Anna félreállt. László az asztalfőn ült. Réka a konyha közelében állt, egy pohár borral a kezében. A szobában sült csirke és rozmaring illata terjengett pontosan úgy, mint azon az estén, amikor eldöntötték, kié legyen Zsófia élete munkája. 10 percig úgy tettek, minthogyha minden rendben lenne. László a nagy üzletről kérdezett. Anna arról, hány százalék van még Zsófia kezében. Réka pedig arról, tervez-e nyugdíjba vonulni. Senki nem kért bocsánatot. Aztán László felemelte a poharát. Nem rossz egy lánytól, aki egy szerelőműhely felett kezdte. Anna elmosolyodott. Réka is felemelte a borát. Zsófia letette a poharát az asztalra, és a mappát a tányérja mellé helyezte. Máté kinyitotta. 3 héttel ezelőtt mondta, egy Zsófia által irányított vállalkozás megvásárolta Réka cégét,
körülbelül 600 millió forintért. Réka pohara félúton megállt a szája felé. Mit vettél meg a cégünkből? Kérdezte Zsófia halkan. Réka arca elsápadt. Egy másik befektető mögé bújtatok. Független ügyvédeitek voltak. Tisztességes árat kaptatok. Az alkalmazottaitok megtartották az állásukat. Az ügyfeleitek megtartották a szolgáltatásaikat. Ti soha nem kérdeztétek meg, ki áll az ajánlat mögött. Csak azt, hogy valódi-e a pénz. Anna előrehajolt. Réka építette fel azt a céget. Zsófia letette az asztalra a régi ügyféllistát. Nem, erre építette. Réka a kézírást bámulta. Zsófia lapozott egyet. A kávégyűrű felfelé nézett rá. Az iratszekrényetekben találtam. Réka Lászlóra nézett, nem a nővérére. Zsófia ekkor mellé tette a befektetési feljegyzéseket is. Apa, miért küldted 3 ügyfelemet Ferenc Kovácshoz, mielőtt a többit Rékához irányítottad volna? A szoba elcsendesedett. László villája éles kattanással ért a tányérhoz. Réka sütokva kérdezte. Ki az a Ferenc? Elmesélte nekem a 30 millió forintos befektetést, mondta Zsófia. A tiédet, apa, amit megpróbáltál megmenteni az én ügyfeleimmel. László állkapcsa megfeszült. Ez üzlet volt. Nem. Az üzlet tárgyalás. Te a saját nevedet használtad, hogy eltöröld az enyémet. Anna közbevágott. Senki nem épít fel semmit egyedül. Igazad van, mondta Zsófia. Te intézted a kifizetéseket és a számlákat, mielőtt még tudtam volna, hogy lecserélnek. Anna hangja megkeményedett. A családot védtük. Melyik részét? A pénzét? A karrierjét? Mert engem soha. László visszavágott. Nem tarthattál volna meg 12 ügyfelet egyedül. Gondoskodtunk róla, hogy legyen esélyed valami máshoz. Zsófia Rékára nézett. Kaptál 12 ügyfelet, és eladtad a céget körülbelül 600 millióért. Aztán újra a szüleire nézett. Én nulláról kezdtem, és felépítettem valamit, ami 940 milliót ér. Senki sem mozdult. Zsófia visszacsúsztatta a lapot a mappába. Nem azért jöttem, hogy ünnepeljek. Azért jöttem, mert az igazság 7 évig egy rossz irodában rossz név alatt lapult. Felállt. Máté vele együtt. Az ajtóban László végre megszólalt. Szóval ennyi volt? Zsófia visszafordult. Nem, ezt a részt kellett hallanotok. Rékára nézett. Holnaptól kezdve azzal kell majd együtt élned, amit tettél. 11 nappal a vacsora után Anna felhívta. Zsófia még az irodájában volt. Réka cégének átmeneti tervét nézte át. Máté a szoba másik felén ült egy papírpohár kávéval, és úgy tett, mintha nem hallgatózna. Anna hangja szokatlanul halk volt. Amikor nagymama meghalt, te fogtad a kezem az egész temetés alatt, mondta. 15 éves voltál. Mindig te voltál az, aki összetartotta ezt a családot. Gondosan válogatta ki az emléket. A templom alaksora, a liliomok illata, az ujjai az övéi köré fonódva, míg mindenki más a sütemények felé sodródott. Egy pillanatra Zsófia újra az a lány volt. Aztán eszébe jutotta, hogy egyedül ült egy üres irodában, miközben a telefonja néma maradt. Fogtam a kezed, mert fájdalmaid voltak, mondta. Végignézted, ahogy apa mindent elvesz tőlem, és soha nem nyúltál az enyém felé. Anna élesen szívta be a levegőt. A családok hibáznak, Zsófia. Hibá elfelejteni egy születésnapot, felelte. Amit ti tettetek, az tervezést igényelt. Letette a telefont, mielőtt a fájdalmát újabb kötelezettséggé alakíthatták volna. 3 héttel később Katalin, az első ügyfele, megkapta az átmeneti dokumentumokat. A régi, kézzel írt feljegyzés szerepelt a számlatörténetben. Egyenesen Rékát hívta fel. Zsófia kézírása van itt előttem, mondta. A dátum korábbi, mint a te céged bejegyzése. Mi voltunk az egyik első ügyfele. Réka hazudhatott volna. De már nem maradt hely egy újabb hazugságnak. Igen, mondta. Katalin egy pillanatra elhallgatott. Az új cégnél maradunk, válaszolta. De hallanom kellett tőled. A hívás véget ért. 7 év után először Rékának úgy kellett kimondania az igazságot, hogy a szülei nem álltak mellette. Az átmenet utolsó napján visszament az irodába. Egy ideiglenes tábla váltotta fel a nevét az üvegajtón. 8 alkalmazottja ült a tárgyalóban,
amíg az integrációs vezető elmagyarázta az új rendszereket és a juttatásokat. Senki sem veszítette el az állását. Senki sem érezte magát megalázva. Senkit nem kértek meg, hogy Réka is vegyen részt a megbeszélésen. Visszament a régi irodájába. A számítógép már vissza volt állítva alapállapotra. Az asztal üres volt. Az iratszekrény harmadik fiókja résnyire nyitva állt. Az eredeti ügyféllista már nem volt ott. Levette a sárgaréz névtáblát az ajtóról, és a táskájába tette. Ez volt az egyetlen dolog abban a szobában, ami valaha is teljesen az övé volt. László egy élelmiszerbolt parkolójában állt a legközelebb ahhoz, hogy bocsánatot kérjen. Megtalálta Zsófia nevét a telefonján, és néhány másodpercig nézte. Aztán képernyővel lefelé letette a telefont, és hazahajtott anélkül, hogy felhívta volna. Még mindig megbocsátást akart, vallomás nélkül. Zsófia többé nem ajánlotta fel ezt az alkut. Az irodájában a 940 milliós üzletről szóló cikk egy mappába került. A kézzel írt eredeti feljegyzés bekeretezve lógott az íróasztala mögött. Egy hónappal később Máté bekopogott az üvegfalon. Katalin 3 évre meghosszabbította a szerződést, mondta. Zsófia a kifakult tintára nézett, és elmosolyodott. Az első ügyfél visszatért. Nem azért, mert bosszút állt, hanem mert az igazság végre a helyes néven szerepelt. A családi szeretet nem jogosít fel senkit arra, hogy kihasználjon valakit, eltörölje a munkáját, majd utána hallgatást várjon el tőle cserébe. Zsófia nem azért győzött, mert Réka elvesztette az irányítást a cége felett, vagy mert László elveszítette a pénzt, amit megpróbált megvédeni. Azért győzött, mert egyikük sem tudta többé meghatározni az ő értékét. Ha valaha is azon kaptad magad, hogy meg kell védened a jövődet azoktól, akiknek elvileg meg kellett volna védeniük téged, tudd, nem vagy egyedül, és nem vagy túlzó. A hűség nem jelenti azt, hogy hagyni kell, hogy újra és újra megbántsanak. Lehet szeretni egy családtagot, és mégis világos határokat húzni közte és önmagunk közé. Lehet megbocsátani anélkül, hogy visszatérnénk oda, ahol egyszer összetörtek minket. Az igazi erő ritkán hangos. Legtöbbször csendben épül, egy dokumentumban, egy döntésben, egy pillanatban, amikor valaki úgy dönt, többé nem engedi, hogy mások írják át a történetét. Ha ez a történet megérintett, vagy ha te is átéltél már valami hasonlót a saját családodban, oszd meg velünk a kommentekben, szeretnénk hallani a te történetedet is. És ha úgy érzed, ez a mese tanulságos volt számodra, iratkozz fel a Könnyek és Sorsok csatornára, és nyomj egy lájkot, hogy még több ehhez hasonló, igaz érzelmekről szóló történet találjon utat hozzád. Találkozzunk a következő részben.